A mi segítségünk az Úrtól van, aki teremtette az eget és a földet. Amen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassuk meg Isten igéjét, ugyamint szól hozzánk a Máté írása szerinti evangélium 24. részének 3-tól 14-ig terjedő verseiben. Amikor Jézus az olajfák hegyén ült, oda mentek hozzá tanítványai külön, és ezt kérdezték. Mondd meg nekünk, mikor lesz ez, és mi lesz a jele a te eljövetelednek és a világ végének? Jézus így válaszolt nekik. Vigyázzatok, hogy meg ne tévesszen valaki titeket, mert sokan jönnek majd az én nevemben, és ezt mondják, én vagyok a Krisztus, és sokakat megtévesztenek. Fogtok hallani háborúkról, és hallotok háborús híreket. Vigyázzatok, meg ne rémüljetek, mert ennek meg kell lennie, de ez még nem a vég. Mert nemzet nemzet ellen és ország ország ellen támad, éhínségek és földrengések lesznek mindenfelé. De mindez a vajúdás kínjainak kezdete. Akkor átadnak titeket kínvallatásra, megölnek benneteket, és gyűlöl titeket minden nép az én nevemért. Akkor sokan eltántorodnak, elárulják és meggyűlölik egymást. Sok hamis proféta támad, és sokakat megtévesztenek. Mivel pedig megsokasodik a gonoszság, a szeretet sokakban meghidegül. De aki mindvégig kitart, az üdvözül. Isten országának ezt az evangéliumát pedig hirdetik majd az egész világon, bizonyságul minden népnek, és akkor jön el a vég. Válaszoljunk Isten szavára, imádkozzunk. Mindenható Istenünk, dicsőítünk téged, és valljuk, hogy egyedül te vagy Isten. Te teremtetted az eget és a földet és mindent, ami azokban van. Köszönjük gondviselő szeretetedet, amivel hordoztál az elmúlt héten is. Köszönjük, hogy ismersz minket személy szerint, és nagyon szeretsz. Köszönjük, hogy azoknak, akik téged szeretnek, minden a javukat munkálja. Segíts ezt igazán hinnünk. Megvalljuk, hogy sokféleképpen vétkeztünk ellened és egymás ellen. Isten, légy irgalmas nékünk bűnösöknek. Köszönjük, hogy gazdag vagy a kegyelemben és bővölködsz a megbocsátásban. Köszönjük, hogy Jézusra nézel, és ő érette rajtunk könyörülsz. Nagyon rászorulunk a te kegyelmedre. Köszönjük, hogy van szabad hozzánk. Áldunk téged mindazért, amit eddig elvégeztél, igéddel az életünkben. És alázatosan kérünk, szólj hozzánk kegyelmesen most is. Áraszt ki ránk szent lelkedet, ő tegye számunkra személyessé és meggyőzővé az igést. Segíts, hogy annak ne csak hallgatói, hanem megtartói legyünk. Hadd legyen számunkra most a te igéd, útmutatás, vigasztalás, bátorítás, leleplezés és feloldozás. Ajándékozz meg most a veled való találkozással. Jézus Krisztus érdeméért kérünk. Amen. Isten bűnbocsátó kegyelmét Jézus Krisztus szavaival hirdetem. Úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök életet vegyen. Amen. Isten igéjét, amelynek alapján az ő szent lelke segítségével az ő üzenetét hirdetem néktek, a Máté evangélium a 24. részének 42-től 44-ig terjedő verseiből olvasom. Vigyázzatok tehát,
mert nem tudjátok, hogy melyik órában jön el a ti uratok. Azt pedig jegyezzétek meg, ha tudná a házura, hogy melyik őrváltáskor jön a tolvaj, virasztana, és nem hagyná betörni a házába. Ezért legyetek készen, ti is, mert abban az órában jön el az emberfia, amelyikben nem is gondoljátok. Advent 4. vasárnapján szeretettel köszöntöm a gyülekezetet, és minden kedves testvérünket, akik a rádión keresztül velünk együtt hallgatják most Isten igéjét. Olyan nagy ajándék az, hogy egy ilyen hangos, zajos vasárnapon Isten megengedi, hogy mint egy nagy család együtt figyeljünk az ő szavára. Advent azt jelenti, hogy eljövetel. És a karácsony előtti 4 adventi hét Jézus Krisztus 2 eljövetelére emlékeztet minket mindig. Az első karácsonykor teljesedett be, amikor az ő örök isteni természete mellé magára vette a mi emberi természetünket is, hogy így kiváltson a bűn rabságából. Mi pedig most az ő második eljövetelét várjuk, amikor a történelem végén ismét megjelenik majd, és azzal egy új világkorszak kezdődik. Mi tudjuk, hogy ő addig is velünk van minden napon a világ végezetéig, úgy, ahogy megígérte, és a benne hívők ezt sokféleképpen tapasztaljuk. Akkor azonban majd mindenki számára látható módon jelenik meg. Az övéit magához veszi, a világot pedig megítéli. Ritkán gondolunk erre az egyedülálló nagy eseményre. Mindennapi gondjaink, sokféle feladatunk leköti a figyelmünket, és ritkán nézünk ilyen messzire. Valóban úgy vagyunk sokszor, ahogy Jézus a Noé napjairól említette, hogy az emberek akkor is ettek, ittak, dolgoztak, házasodtak, és nem vettek észre semmit. És készületlenül találta őket az özönvíz. Ezért figyelmeztet most a mi Urunk arra, hogy legyetek készen, hogy tudatosan készüljünk fel még idejében az ő második eljövetelére. Hiszen Jézusnak ez a várható megjelenése a keresztény felelősség alapja. Akkor majd mindenről számot kell adnunk neki. Ugyanakkor ez a mi reménységünk éltetője is. Csak azt tud túllátni azon a temérdek szenvedésen, gonoszságon, nyomorúságon, ami körülvesz minket, aki várja őt, és tudja, hogy kit vár, és tudja, hogy mi következik be akkor. Ez adhat nekünk a sok csüggesztő körülmény között reménységet, a gyászban vígasztalást, a megaláztatásaink idején is derűt, és reménységet. Ez tarthatja frissen bennünk azt, hogy az igazság erősebb, mint a hazugság, hogy a szeretet győzni fog minden erőszak fölött. Ez tanít meg minket úgy élni, hogy komolyan vegyük, nem az a végletes, végleges, amit itt most látunk. Lesz mindennek kiteljesedése, és lesz mindennek következménye. Érdemes kitartani Jézus mellett, ahogy olvastuk az ő beszédében, hogy aki mindvégig kitart, az üdvözül. És olyan jó, hogy mindezt nem mi találtuk ki a magunk vigasztalására, hanem Isten ígéri az ő igéjében, aminek minden szava igaz. Péter apostol írja a 2. levelében, hogy akkor, amikor Jézus visszajön, az egek lángolva felbomlanak, az elemek égve megolvadnak, de új jeget és új földet várunk az ő ígérete szerint, amelyben igazság lakik. Először úgy jött el Jézus, mint megváltó. Másodszor pedig úgy jelenik majd meg, mint bíró. És mindnyájunknak
meg kell állnunk előtte. És ott már nem lehet magyarázkodni és mentegetőzni. Éppen ezért a felelős ember idejében fölkészül erre a találkozásra. Mit jelent felkészülni a Krisztus második eljövetelére? Egészen egyszerűen azt, hogy igyekszünk őt megismerni. Hogy őt megismerve elismerjük őt életünk megváltójának és urának. És egészen gyakorlati módon együtt élünk vele. Úgy, ahogy erről maga Jézus beszélt a közismert adventi igében, íme az ajtó előtt állok és zörgetek, ha valaki meghallja szavamat és kinyitja az ajtót, bemegyek ahhoz, és vele vacsorázom, és ő én velem. Aki így Jézust beengedi, behívja az életébe, annak a számára ez már itt minőségi változást jelent, és ettől függ az örök sorsunk is. Ettől függ az, hogy az ő megjelenésekor ismerősként látjuk-e meg őt, vagy pedig azt mondja majd nekünk, nem ismerlek titeket, távozzatok tőlem. Jézus Krisztus második megjelenésével kapcsolatban a leggyakrabban három kérdés szokott elhangzani. Mikor jön el, hogyan jön el, és miért jön vissza másodszor? Mikor jön el Jézus? Abban a hosszú, erről szóló beszédében, amiből egy részletet az imént olvastam, ő maga nagyon határozottan ezt állítja, azt a napot vagy azt az órát senki sem tudja, az ég angyalai sem, csak az én atyám egyedül. Előttünk tehát ez titok, és teljesen fölösleges elkezdeni számolgatni a bibliai számok alapján, nem fogjuk tudni megállapítani, hogy ő mikor jön vissza. Még az angyalok sem tudják. Nem az a dolgunk, hogy számítgassuk, hanem az, hogy mivel bizonyosan bekövetkezik, és nem tudjuk mikor, akár napjainkban is, most készüljünk föl erre. Olyan kedvesen mondja Jézus egy alkalommal, hogy amikor a ügyek megduzzadnak, és kis levélkezdemények bújnak ki belőlük, mindenki tudja, hogy tavasz van, és közel van a nyár. Ez a jel jelzi a nyár közelettét. Ugyanígy felsorol a mi Urunk egy csomó olyan jelet, amik frissen tartják a figyelmünket, és arra utalnak, hogy közelesen bekövetkezik az ő visszajövetele. Ezek közül a jelzések közül hallottunk az imént néhányat a Szentírásból. Azt mondta, hogy egyre több tévtanító fog garázdálkodni, akik sokakat megtévesztenek, mert az emberi vágyak hurjain játszanak, gazdagságot, sikert, egészséget ígérnek. A népek vége láthatatlan háborúkba bonyolódnak, nem tudják abba hagyni a háborúskodást. Megnő a természeti csapások száma és pusztító ereje. Korábban ismeretlen járványok ütik föl a fejüket. Ez a válság, ami az ő visszajövetelét közvetlenül megelőzi, elhatol az egyház és a világ kapcsolatába is. Az Isten ellenes erők egyre jobban támadják Isten népét. Egyre nehezebb lesz elkötelezett Krisztus tanítványnak maradni. Sőt, az egyházba is bejön a válság. Ott is hangzik hamis profécia, és a szeretet sokakban meghidegedik. De megemlíti a mi Urunk azt is, hogy ugyanakkor terjed az evangélium, és az Isten országáról szóló örömhír minden népnek hirdettetik, és akkor jön el a vég. Aki egy kicsit is nyitva tartja a szemét, kénytelen látni, hogy ezek a jézusi proféciák fokozatosan teljesednek napjainkban. Ha csak ennek az esztendőnek néhány eseményére figyelünk, kénytelenek vagyunk elgondolkozni ezen. Ritkán pusztít, olyan módon árvíz többször egymás után, ahogy azt az idén el kellett szenvednünk. Ázsiában a cunami rendkívüli rombolást okozott.
Októberben a pakisztáni föllengés során több mint 73 ezer ember halt meg, és több mint 3 millióan váltak földön futókká, és ebből csak 36 ezernek tudtak a sátortáborokban, a tél küszöbén fedelet biztosítani. Afrikában évek óta szörnyű népirtás történik, és történik hasonló itt Európában is. Az afrikai népesség nagy része AIDS-fertőzött. Egyelőre elég tehetetlenül állunk a közeledő madárinfluenzával szemben. Kevesen tudják, hogy naponta több tízezeren halnak éhen. Csak a közép-amerikai térségben, ebben az esztendőben 30 olyan hurikán söpört végig és okozott súlyos károkat, amiből csak néhány szokott máskor. És sokan halljuk, olvassuk, remélhetőleg nem tapasztaljuk, hogy az erőszakos cselekmény, az erőszak, hogy nő a családokban, a házasságban, az iskolákban. És kevesen tudják, hogy évente csaknem 200 ezer keresztény testvérünk hal vértanú halált, csak azért, mert nem tagadják meg Jézus Krisztust. Közben pedig az evangélium valóban terjed. Több nagy teljesítményű rádióadó napi 24 órában több tucat nyelven sugározza az evangéliumot, és sokan így ismerik meg Jézus Krisztusban a szabadítójukat. Ezek a jelek és jelzések és jelenségek egyre jobban mutatják, hogy Jézus második eljövetele rohamosan közeledik. Nem véletlenül figyelmeztet minket a mi Urunk, legyetek készen. A második kérdésünk az volt, hogy hogyan jön majd ő el. A tanítványokat ez izgatta a legjobban, mert féltek, hogy kimaradnak ebből a jeles eseményből. Először karácsonykor, mint kisgyermek érkezett meg Jézus erre a földre. Nagy nyomorúságban, szegénységben, észrevétlenül, csendben. A második alkalommal azonban feltűnően, nagy hatalommal és dicsőséggel jön el. Az említett beszédében mondja ezt, ahogyan a villámlás keletről támad és ellátszik nyugatig, úgy lesz az emberfiának eljövetele is, feltűnően. Majd később ezt mondja, akkor majd jajgat a föld minden népe, meglátják az emberfiát eljönni az ég felhőin, nagy hatalommal és dicsőséggel. Ami Urunk nem csecsemő többé, nem kis Jézuska, hanem a világ mindenség teljhatalmú Ura, akinek adatot minden hatalom menjen és földön, és az ő dicsőséges második megjelenésekor nyilvánvaló lesz mindenki számára, hogy ő él, tehát valóban feltámadt, hogy igaz mindaz, amit róla az isteni kijelentés mond, és akik ő benne hiszünk, nem valamiféle önáltatás áldozatai lettünk, hanem a valóságot vettük komolyan. Ezt a dicsőséges Urat várjuk mi. Azt, akiről tudjuk, hogy szeretett minket, és önmagát adta érettünk. És a harmadik kérdésünk az volt, hogy miért jön vissza. Erre, ami hitvallásunk röviden így válaszol, eljön ítélni élőket és holtakat. Először azért jött Jézus, hogy megváltson, vagyis hogy kiszabadítson abból a kényszerből, amelyikben Isten akaratának csak az ellenkezőjét tudjuk cselekedni mindig. Másodszor azért jön, hogy ítéljen, vagyis hogy számba vegye, kik éltek a szabadításnak ezzel a lehetőségével, és kik nem. Ki hisz benne, és ki utasítja vissza Isten mentő szeretetét. Ki tartozik hozzá, és ki maradt meg az ő ellenségeinek a táborában. És erről az ő eljöveteléről egy példázatban azt mondja, hogy úgy lesz az, mint amikor egy gazdag ember elutazik hosszabb időre, vagyonát a szolgáira bízza, aztán amikor nagy sokára váratlanul visszajön,
fölsorakoznak a szolgák előtte, és mindenkinek be kell számolnia arról, mit tett a rábízott értékekkel. Amikor Jézus megjelenik, mindenre fény fog derülni. Kiderül minden hazugság, és minden kegyetlenség, hamisság, istentelenség és embertelenség elveszi méltó büntetését. Minket nagyon megtéveszt az, hogy ebben a korban, amiben élünk, sokáig lehet következmények nélkül vétkezni. Mintha nem lenne isteni igazságszolgáltatás. Jézus arra figyelmeztet minket, hogy van, csak nem mindig azonnal következik be. Sőt, a szelíd és irgalmas Jézus arról is beszél, hogy aki sötét, ördögi eszközökkel, sötét ügyleteket bonyolított le, Istennek hátat fordítva és embertársainak ártva, annak ott kell eltöltenie az örökké valóságot, ahol a sötét fejedelem az ördög van. Akik pedig neki szolgáltak és mások javát keresték, sokszor sírva engedelmeskedtek az ő uruknak, és vállalták érte a gyalázatot is, azokat ő magához veszi az ő dicsőségébe. Ki menekülhet meg ettől az ítélettől? A Biblia válasza ez, az, aki hisz Jézusban. Mit jelent ő benne hinni? Ki az, aki hisz Jézusban? Az, aki komolyan veszi, hogy a mi ítéletünket Jézus már elszenvedte akkor, amikor iszonyatos kínok között meghalt a keresztfán. Ő ott nem a saját bűne miatt szenvedett, mert ő bűn nélküli. A mi büntetésünket vállalta magára. Aki ezt hiszi, s komolyan veszi, hogy ez ő rá is érvényes, hogy ő erre rászorul, és nincs más megoldása számára, de ez valóságos megoldás, arról mondja a Szentírás, hogy átment a halálból az életbe, és az már nem megy ítéletre. Az ő ítéletét Jézus elszenvedte. És ez a benne való hit megmenti az ilyen embert a végső ítélettől. Ezeknek mondja majd Jézus a manapon, gyertek én atyámnak áldottjai, örököljétek azt az országot, amely számotokra készítetett a világ alapítása óta. Csak ez, a helyettünk meghalt és dicsőségesen feltámadott Jézus Krisztusba vetett hit ment meg minket az igazságos büntetéstől. De ez megment. A Jézusban hívők ezért tudják nagy reménységgel, nyugalommal és örömmel várni az ő második eljövetelét. Hiszen Jézus rendbe tette a múltunkat, elkészítette a jövőnket, tehát minden erőnkkel a jelen feladataira koncentrálhatunk. Hiszen a hívőnek nem magának kell bebiztosítania magát, Jézus mindent elvégzett az érdekében, szabadok vagyunk tehát arra, hogy másoknak szolgáljunk, és az ő dicsőségét keressük. És mivel mindent az ő végtelen kegyelméből kaptunk, felszabadul bennünk a hála, ami folyamatosan arra indít, hogy a mások iránti szeretettel szolgáljunk ő neki. Úgy van ez, ahogy szép régi hitvallásunk, a Heidelbergi K.T. mondja, milyen vígasztalásod van abból, hogy Krisztus visszajön ítélni élőket és holtakat. Az, hogy minden háborúságomban és üldöztetésemben felemelt fővel várom őt az égből ítélő bírámul, aki előbb érettem Isten ítélő széke elé állt, és rólam minden ítéletet elvett, hogy ő az ő ellenségeit megbünteti, engem pedig az ő választottjaival együtt a mennyei dicsőségbe
magához fogad. Kedves testvérek, Jézus Krisztus ezen a vasárnapon is kopogtat a mi életünk ajtaján. Akár ma be lehet őt hívni. Elmondhatja bárki egyszerűen, Uram, én eddig gyakorlatilag nélküled éltem, ezentúl veled szeretnék élni. Vagy elmondhatja valaki, hogy én elindultam a te utadon, de aztán leültem valahol valami miatt. És Jézus kedvesen azt mondja, állj föl, ez még nem az út vége. Még sok csoda vár rád, próbák és áldások. És van értelme, mert ennek az útnak a végén értelmes cél vár, és ezen az úton soha nem leszel egyedül, mert veled lesz a megváltó. És aki ezt komolyan veszi, az saját bizonyság tételeként tudja majd elmondani, csak Jézus az, aki segíthet. Üdvöt nem ad más, csak is ő. Itt áll, és türelmesen vár még, miért késel? Nincs már sok idő. Ó, bízd magad a kegyelemre, mely gazdagon árad feléd. Váltságát tedd a magadévá, s hidd, ez számodra is elég. Imádkozzunk. Dicsőséges Urunk Jézus Krisztus, magasztalunk azért, mert utánunk jöttél, ott hagyva a mennyei dicsőséget, és lehetőséget adsz a benned hívőknek, hogy visszatérjünk mennyei atyánkhoz. Köszönjük, hogy a reménységgel válhatjuk a te második eljöveteledet. Könyörülj rajtunk, hogyha váratlanul érkezik is el majd az a nap, ne találjon minket készületlenül. Indíts minket arra, hogy addig kössük össze az életünket veled, amíg erre lehetőségünk van. Könyörgünk hozzád azokért, akik különösen nehéz terheket hordoznak. Kérünk, te adj a reménységet a csüggedőknek, erőt a roskadozóknak. Könyörülj a munkanélkül és otthon nélkül élőkön. Könyörgünk hozzád a betegekért, szenvedőkért, a foglyokért, a gyászolókért. Könyörgünk azokért, akik egyedül lesznek karácsony este is, hogy ne maradjanak magányosak. Hadd ismerjék meg a veled való lelki közösség gazdagságát. Könyörgünk hozzád a mi népünkért, itt és a határokon túl. Kérünk, készíts jövőt ennek a népnek. Adj lelki ébredést, ne bűneink szerint cselekedj velünk, és ne fizess nekünk a mi álnokságaink szerint. Könyörgünk, hogy szaporítsad a gyülekezeteket az üdvözülőkkel, és add, hogy mi is ezek között lehessünk. Kérünk, Urunk, segíts, hogy neked kedvesen töltsük a karácsonyt. Téged akarunk ünnepelni, megváltó Urunk, és nem magunkat. Köszönjük, hogy megvannak a mi kéréseink előtted, és amit a te akaratod szerint kértünk, azt megadod nekünk. Amen. Mondjuk el együtt az Úr Jézustól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vígy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. 24-én, szombaton este, a Szentestén kívánatos, hogy minden otthonban legyen családi áhítat. Otthon legyen Isten tiszteletünk.
Jó lenne, ha elolvasnánk valamelyik evangéliumból a karácsonyi történetet, a Máté evangélium a második részében, meg a Lukács evangélium a második részében található ez. Ha a család szokott imádkozni, nagy kiváltság az, ha közös imádság van, ha nem szokott imádkozni, a mi atyánkot akkor is tudjuk, azt elmondhatjuk, és ha ismerünk egy-két karácsonyi éneket, azt elénekelve már is Isten tisztelet lesz otthon a karácsonyfa mellett. És ahol az ige hangzik, és ahol emberek Isten dicsőítik, ott jelen van az Úr Jézus. És furcsa lenne ő nélküle az ő születése napját ünnepelni. Legyen az ő személye a legfontosabb számunkra ezen az ünnepen. Szeretettel kívánok a gyülekezet minden tagjának és minden kedves hallgatónknak olyan karácsonyt, amiben lelki áldásokat is kaphatunk Istentől. Maga pedig a békességnek Istene szenteljen meg titeket mindenestől, és a ti egész valótok, mind lelketek, mind testetek, fedhetetlenül őriztessék meg, ami Urunk Jézus Krisztus eljövetelére. Hű az, aki elhívott titeket, és ő meg is cselekszi ezt. Amen.